Meglepetés! Nagyon sok boldogságot és hosszú életet kívánok. Szépen! De mi ez? Jézusom, mennyien vagytok, úristen! Csak ti már hazamentetek rég! De meg mit keresel itt? Nem is voltál ma! Na, most puszi mindenki, vagy nem tudom, köszönöm. Hát ez, köszönöm szépen. Úristen, de sokan vagytok. Azt... Csókan. Nem, mert hirtelen azt sem tudom, hogy mi van, nem már a fejemben azt. Szóljatok, ha valaki kimaradt. Sem sokáig. De meg én keresem itt a túlnaszádat. Én is kimaradtam. Igen, még a hátsóm sor kimaradt. Mit a sofőr érted? Gyertek, cseréljetek helyet, mert... Igen, Jézusom! Menjetek jó, már! Jó, a puszilkodást befejezzük. Na, menj a Peti mellé. Te is vagy, igen. Jó, oké, mindjárt folytatom a... Hát jó. Azt mondták, hogy merjél. Én sem. Igen, mindjárt, csak ide küldtek, bocsánat. Mindjárt végigcsókolok mindenkit. Nekem elég a puszil. Na mindegy, nagyon sokat gondolkoztunk, kedves Renáta, mivel tehetnénk jobbá, mivel vihetnénk közelebb a terveidhez, és végül is elgondoltunk. Nagyon bonyolult, erre gondoltunk, úgyhogy fogadd el a brigádtól, meg a nem megjelentektől is. Majd egyszer e-mailbe elküldöm, hogy kik azok, akiket még az érint. Igen. Hát, hogy hát ezzel egy kicsit közelébb tudunk vinni a elképzeléseidhez. És ne haragudj, hogy nem mondtam el. És nem haragudj, igen. Hogy Nagyon szépen köszönöm. Nagyon szépen köszönöm meg azt, hogy itt megjelentetek mindnyájan. De átúszunk ezen? Hát vagy valami. Mert igazából Aha, ezt mi tovább is gondoltuk, tehát mielőtt belemerülsz, hogy mire kölösd, mi azt is tudjuk, mit tudod. Igen. Arra gondoltuk, hogy muszáj lenne, hogy hivatalosan is a részeddé válhasson. Renáta! Nem bújtál. Valami világítást. Renáta! Renike, nézd csak! Azért megteszed, hogy megnézed közelebb. Nem harag. Kicsit barátkozzatok. A másik, itt vagytok, Jézus Úristen, és ezen ennyit és ennyire, és Van a túloldalt is, Renike. Nem, mert engem most hazafogsz. De akkor ti nagyon szerethettek engem, ez azt jelenti. Hát nem, csak az első sikerült, hát Peti, azt nem mondtad, hogy holnap a Csabinál jelentkezzél, jó? De mindenkit haza kell vinned amúgy elkövetkező időszakban. És írott nem állunk meg sem. Nem. Nóbi is itt van, hadd puszilgassanak már körbe titeket, mert ki nem kapott. Még csak sírni sem tudok, mert mi van, hol vannak a könnyeim? Hát úristen. Szeretnél sírni? Én nem tudom, de remegek. Szeretnél sírni? Melyik legyen? Jogos vagy Egyet már kapott, Renátának kell arra kinyitni. szóltam a zenét. Nagyon-nagyon rafináltak vagytok, úristen. Renike. a pezsgőteket kell kitöltened. Mindenféleképpen. Mindenféleképpen. Ki nem kapott még puszit? Megérünk. Én sem kaptam. Igen. Ferenc, ezért tényleg bejött, csak ezért. Ezért Győrbe jöttem. Aha, szia. Bukira kaptál puszit? Én kaptam, de majd legjobb. Hát akkor mondtam a pezsőt. Hú, hát erre nem számítottam.
Nem, hát nem számítottam igazából semmire, de erre meg aztán végképp. Várjál már. Renike, nyisd már légy a Nem kesztyűtartót. tudok, mert remegek, várjál Jó, már, a kesztyű... mindenhol remegek. Gyere, bújjál be, nyisd ki a kesztyűtartót, légy szíves. Találsz ott egy papírt, azt vedd ki. Nézd már meg, mi van ráírva. Mi van ráírva? Olvassad már föl, légy szíves. Ha? Ki vásárolta az autót? Ki vásárolta az autót? Ki az autó? Az asszonyé. Nem. Ki vásárolta az autót? Ti ott vagy. Csak itt volt egy horvát Nem, is. nem. Kinek a nevére van De kiállítva? kinek? Nem látok semmi. Az Akkor enyém. vedd ki a fényre, bazd meg! Hát egy hatalmas köszönet, és úristen, ilyen kollégái senkinek nincsenek, hogy biztos, mint nekem. Nagyon klasszok voltok tényleg, köszönöm szépen. Erre majd akkor is figyelmeztető, mikor a picsába kívánsz jönni. Na hát akkor durranyon az a pezsgő, Ranikém. Ja, de csak alkoholmentes, meg kocsival vagy. De várjál, hát akkor nem durran. Ez jobban durran, nem? Figyelj, nem fog beszakadni az oldalon, ki fogja bírni. Hát én még ilyet nem csináltam, megmondom őszintén, hogy durranyon is, de én nem is akarok arra fele. De hogy is. Na hát mindenki csukja be a szemét szerintem. Jó? Fog lelátni. Merre nőjön! Arra előbb. Nem vegyem, hogy visszapattan, arra előbb, jó? Durranyon. Nem tudom, hogy kell, hogy durranjon. Én nagyon látom, de hát ez ki se akar jönni, hallod? Segítségek a kezedben. Pályán megy az meg. Na jó van. És akkor most. Köszönöm szépen még egyszer, hatalmas. Első pontja túl. Nem iszok bele, mert beteg vagyok. Szabad, hogy valakinek töltsük először? Hogy az enyém legyen. Mindenkinek. Beleírjatok, mert nagyon ki vagyok száradva. Köszönöm szépen. Nem. Hát nagyon klasszak vagytok, úgyis szó sírtok, komolyan. Valakinek volt már ilyen belésze? Szerintetek? Jó. Úgy tűnik, hogy lesz mire tenni az alufelnit, Renike. Igen. Mert az már van. Remeg a kezem, valaki segítene. Nem, dolgoznak. Akkor gyertek, léci. Jó. Akkor nem is kéri. Azért mondom, mert újra jó. Remeg a kezem. Sokáig fog tartani, és Na, segít. eléggé, köszönöm szépen. Nem, csak szegényen átadjuk. Szegény én, ugye? Sajnáljunk már, jó? De mit akarsz mindentől beleírni az órába? Micsoda? Hát jó lenne, hogyha azt nem lőnék, még már benn maradt egyszer, nem? Elmentek az Még a légzsák sem van. Nincs elég drága. Na, itt van. Majd nem, hogy a ízét ültögetésbe segítenél, de most nem akartad. Mit tudom, hogy micsodáig van ebbe? Ki nem kapott el? még egyszer 22-re, így sem volt gyenge az időszak. De végül nem csinálom. Ó, azt is hagyjuk. Én viszont megyek. Kocsimat szétviszik, én ödönütlek. Hangeddi, mert ide kaptál. Kevesebbet tőzs, mert a Miki már több. Ja, hát épp a kocsa.
Mi van, Renika? Hát most ne Ki vagy haragudjatok, de bosszú? aha, nagyon. Még mindig bosszú éhes vagy? Renika? Ha? Hát rád nem, de... Van elég pár? Van még a csomagtartóban. Elég lesz. Dobozos túl raktad? Ezt is valakinek? Acila. Pancsoljatok. Úgy. Anyának. Parancsoljatok. Szerintem ez volt az enyém, nem? Vagy nem? Az volt a tiéd, igen. Ugye, ezt hagyjuk itt, mert én betegedek, Renik, egyébként boldog születésnapot. Köszönöm szépen! Az így Ez azért van, ezt én vettem neked szülőnapon. beletűzni ide. Hát az a közé biztos nem, de... Várjatok, mindenkinek van? Mindenkinek van? Akinek nincsen, az mondja. De mindenkinek van. Ebben az esetben viszont úgy megfogtam, hogy nagyon. Na hát akkor... Na Isten, szia. Köszönöm szépen, nagyon nagyok vagytok, tényleg. Ugrad hazafele, és a Tibi még balesetmentesek, jó? Igyekszem. Általában nem én vagyok a baleset okozója, de köszönöm szépen, tényleg. Vírusos nem a dudája, hogy van már kocsi? Zárja be az ablakokat! Nekem nincs kizárva. Újra itt! Mindent bele! Figyelj, ezt tedd már meg a kedvemért, hogy bepöccinted, csak hogy... Ja, hát ez egy... Működik-e tényleg? Hogy van ez vele boldog? Csak majd a sebességben ne felejtsd el kivenni. Köszönöm. Na már szólj aludni, ha van. Az, hogy mindent szórok, mert remeg a kezem. Az enyém. Hoppá, remeg a kezem, élet alá. Jó van, jó van. Csináljad már, Molek. Így nem viszem azonban. Szedd már össze magad egy ilyen után. Kicsit de arrébb áll. Kicsit racionális. Sportos. Gyertek!